Van egy különleges lehetőség számodra, amit csak most tudsz elérni. Itt áll mellettem Novák Ákos, a Siker kulcsa boldogság című könyv szerzője, aki ebben a könyvben nagyon egyszerű és nagyszerű apró lépésekben segít nekünk abban, hogy hogyan tudunk a boldogabb, teljesebb, harmonikusabb élet felé lépéseket tenni. Kérlek Ákos, mesélek el erről a könyvről egy picit. Nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, Tünde. Szívesen. Ez a könyv a boldogságról szól. A címe a Siker kulcsa, boldogság, a változás kézikönyve 52+1 lépésben. Ez a változásról szól. A könyv azt tartalmazza, az én elmúlt 10 éven tapasztalatait gyűjtöttem össze benne, amik engem a változáshoz hozzásegítettek, hogy valóban egy harmonikus és boldog és kiegyensúlyozott életet tudjak élni a hétköznapokban. Ebben a könyvben számodra is minden válasz megvan ahhoz, hogy te is rátalálj arra az útra, ahol gyakorlatilag a körülményeitől függetlenül a hétköznapokban boldog és teljes és egy kiegyensúlyozott, egy jó minőségű életet tudj élni. Van most egy különleges ajánlatunk számodra. Ha ezt a könyvet most megrendeled itt lent, akkor személyesen tőlem egy félórás konzultációt kapsz ajándékba. Ezen a konzultáción én segíteni fogok neked abban, hogyan indulj el az utadon. Kérlek, rendeld meg most a könyvet, mert ez a lehetőség csak most él, ahogy bezárod az ablakot, ez elveszik, és sajnos soha többet nem fog élni számodra, úgyhogy hajrá, jó lesz neked is!